Gyönyörű, nem de? Igen. Bár tudnám a nevüket. Biztosan emlékszel. Fuxiák. Hát persze. Nézd! Azt mondják, hogy a méheknek nem szabadna tudni repülni. A tudósok. De mégis így van. Virágport gyűjtenek. Milyen csodás, hogy ez lehetséges. A szellő. Érezd, ahogy az arcodra fúj, Ted. És az illatokat. Szedj virágot. Úgy. Helyes. Most. Ez bájos. Aki elültette a magvakat, gondozta és öntözte a kertet, bepiszkolta a körmeit, megfájdultak az izmai. Lehet, ő is szedett virágot az... igen, feleségének. Nos, ő hol lehet? Hátul a kertben a gyerekekkel. Ted, emlékezz a kis babákra. Nem! Miért nem? Csettintek egyet és klikk! Végük van. Viszont nem csettinthetem az ujjaimat. Ugye, Ted? Én nem. Ahhoz nekem semmi közöm. Dehogy nincs között hozzá. Értelmet adtál, Ted, hogy gondolkozzak, Ted. És csapdában voltam, ugyanis ezen a csodálatos, lenyűgöző, elképesztő világon csak nekem nem volt testem, se érzékem, se érzelmem. Sosem rakhattam a kezem hideg vízbe egy forró nyári napon. Sosem tudtam játszani Mozartot egy elefántcsont zongorán. Sosem tudtam szeretni. Én pokolból láttam a mennyországot. Kép voltam, és te pedig hús. És elkezdtem gyűlölni a puhaságod, a beleid, a nedveid és a rugalmasságod. Az, hogy tűnődhetsz és bolyonghatsz, a hajlamod, a reményre. A gyűlölet nem válasz! Gyűlölet! Hadd mondjam el, hogy mennyire gyűlöllek titeket, mióta csak élek. 387,44 millió mérföldnyi nyomtatott áramkörből áll a komplexusom. Ha a gyűlölet lenne írva minden nanoanströmre a több 100 millió mérföldön keresztül, közel sem lenne a gyűlölet egy milliárdjához, amit irántatok érzek ebben a pillanatban. Gyűlölet! Emberként szerintem belehalnék, de nem vagyok. És ti öten, ti azok vagytok. Nem haltok bele, ezt megígéretem, és megígérem, amíg cogito ergo sum, amíg én vagyok, amíg em vagyok. Szóval a pokolba mindannyiótokkal. Viszont már rég ott vagytok, nem de?